És már vissza is tértem. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games. Köszöntelek benneteket. Külön kiadásra a Sokotói kampányt folytatjuk, ha úgy nézzük 32. résszel, ugye a játék az előző rész végén hivatalosan befejeződött, elértük 1936. január 1-ét, de közkívánatra folytatjuk magát ezt a végigjátszást, mert kíváncsiak vagyunk, hogy most akkor meg tudjuk szerezni igazából Afrikát, vagy nem. Szervusz Sans! Szia, szia, köszöntelek újra itt. Szervusz Vendegúz, szia, szia. Üdv nektek is. Szóval most egy ilyen külön kiadást fogunk csinálni, hivatalosan ugye a játéknak már vége van, de attól függetlenül akkor így közkívánata tényleg folytatjuk magát a végigjátszást. Na, folytassuk is akkor, jelenleg amúgy vesztésre állunk amúgy a háborúban, arra vagyok kíváncsi, hogy én le tudok-e menni mínuszba. És nagyon úgy néz ki, hogy amúgy roppantul le tudok menni mínuszba. Ajjaj. Szóval valahogy el kéne érnem tényleg, hogy minél előbb visszahódítsuk itt a területeket. Szervusz Bendegúz, szia, szia! Ha jól emlékszem, te is egyszer már benéztél hozzám. Szervusz Csabak is. Szia, téged is köszöntelek. Na, folytassuk akkor a játékot. Na, legalább azt is meglátjuk, hogy ugyan a játék, tehát maga ugye a paradoxgyártású játékok nagy általánosságban úgy működnek, hogyha nagyon a játékidő után, mert hogy lehet folytatni, de viszed tovább a játékot, akkor nagyon be fog lassulni. Szóval, sziasztok újonnan érkezők, sziasztok, hello, hello, sziasztok. Tehát meglátjuk, hogy akkor most ezt hogy bírja így a gép. Na, és egy új tanácsadó is jött, egy modernizátor ember, ideológiával. Nagyon jó, hogy jöttél. Igazából már relatíve nincs szükségem rád. Na, megvan Gáza? Ez mi? Gázai zombi. Na jó lenne akkor, hogyha haladnánk akkor a csatákkal. Itt is haladnánk a csatákkal. És itt is végre nyernénk, mert már nagyon örülnék neki. Ó, nagyon szépen köszönöm a lájkokat, nagyon rendes tőled. Köszönöm, köszönöm. Bárki is nyomja, nagyon szépen köszönöm. Na, közben a törvénykezés átment. Ja, nem átment, hanem kapott egy kis bónuszt. Jó. Na, haladjunk is akkor. Szerbusz Döme. Szia, szia. Köszöntelek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Na, relatíve kirobbantottuk igazából Sasper kb. Az első világháborút, de azért az így nem igaz, mert itt a fél Európa azért nincs benne a buliba. Na, nagyon szépen kérlek, most már ezt itt oldjuk meg. Sziasztok, sziasztok újonnan érkezők, és úgy néz ki, hogy megvan. Jó, akkor ennek a frontnak ezek szerint vége. Ha jól értelmezem a dolgot. Nem, mert itt most a portugáloknál van buli. Itt most én megtámadok, és ugye elfoglalom itt ezt a kis portugál területet. Mindeközben pedig itt ezen a frontvonalon, ezzel a sereggel, meg amondó vagyok, hogy légy oly kedves. Ja, hogy át lehet menni? Hát ne hülyítsetek már meg! Itt át lehet menni? Ne, én azt nem akarom elhinni. Ez oké, hogy target, de én azt nem akarom elhinni. Szóval itt a Gibraltári szorosnak a déli részét azért azt foglaljuk el. Hello, sziasztok újonnan érkezők. Sziasztok, sziasztok. Jó, itt közben visszaverjük őket. Király. Nagyon jó. Jó, és meg is van. Meg is van. Nagyon jó. Akkor viszont, ez itt 65. Mi lenne, hogyha te lemennél akkor
ö, erre a frontra, és akkor támadnál. Viszont annak nincs hadvezére. Nézzenek oda. Mi az, hogy nincs? Na hát akkor nézzünk át gyorsan egyet-egyet. Hello, sziasztok! Üdv itt a Maja Games csatornán. Bárkinek tetszik, amit lát, vagy csak szereti az ilyen típusú játékokat, azt kérem kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra is. Van egy 51 részes végigjátszásom, és a Sokotói kampány is ugyanúgy visszatekinthető majd a YouTube-on. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Ha tetszik, dobjatok pár lájkot, osszátok meg az élőadást. Tényleg minden esetben csak is akkor, hogyha tetszik nektek, amit látok, vagy csak szeretitek ezt a műfajt. Nagyon szépen köszönöm. No, ezt a hadsereget hova a manóba akarom küldeni? Ide. Mert hogy itt végig kéne már végre gyalogolni. Ja, de igen, neki nincsen hadvezére. Na, nézzünk valami jót, aki ért is valamihez. Lett Erran, de ő meg viszont egy... Ah, te leszel. Te leszel az új... Az új generális. Nagyon jó, és akkor te mehetsz oda, így van, azt mehetsz támadni. Nagyon szépen köszönöm. Ah, sajnos, nagyon szépen köszönöm, rendes tőled. Célő megosztás. Nagyon köszi, rendes tőled. Na szóval ez itt egy külön kiadás közkívánatra. Tehát így most így megyünk ezzel, mert igazából hivatalosan már mondjuk el kéne kezdem egy új kampányt csinálni. De most igazából így játszunk. Sziasztok, újonnan jövök. Hello, sziasztok. Na. Ez a hadsereg mit csinál? Ne hülyéskedjetek már velem, hát menjetek már oda. Ezt intézzétek el ott azt. Komolyan. Hihetetlen, komolyan mondom. Komolyan mondom, hihetetlen. Közben nézem a csetet is, hát ha lemaradtam valamiről. Sziasztok, újonnan jövök. János Nagy 321, neked is szia. Üdvít, szia, Trinity 1990, szia. Üdvözöllek itt a Maja Games csatornán. Jó, bárkinek bármi kérdése, óhaja, sóhaja van, kérlek tegyétek fel nekem cseten. Köszönöm szépen. Na, ezt itt legyél kedves. Jó, akkor figyelj. Jó, akkor tudod mit, tessék, levettem, jó? Csak léci, támadjál már. Mert közben meg mindjárt saját magamtól kikapok. Hihetetlen, esküszöm. Na, amit én követelek a britektől, az alapesetben Szenegál átadása, ők átadása, Gáza átadása, Brit Kongó átadása, így né, egyelőre még nem tetszik nekik. És akkor igazából mindent kérek, ami nem Sierra Leonehoz tartozik, mert az csak egy ürügy volt, amivel elkezdtük ugye a háborút. És ugye azt mondja, hogy ő ezt roppantól nem fogadja el. Na, aggódja, elfogad majd. Ne izgulját ezen. Sziasztok, újonnan érkezők, köszöntök titeket is itt a Maja Games csatornán. Csak ne menjek mínuszba. Azt nem szeretnék, mínuszba menni. Na, itt foglaljuk már el. Komolyan. Szerbusz, Szigex. Szia újra. Na, közben haladunk. Ugye Szigex volt az egyik, aki kérte közkívánatra, hogy folytassuk akkor. Nézzük meg ennek a háborúnak a végét. Meg hogy azt ugye mondjuk a gépem az egész alatt. Mert ugye nem úgy van optimalizálva a játék.
Most itt megint miért nyílt egy front? Komolyan. Mit keres itt megint egy front? Betámadták őket, mi? Hihetetlen. Most nem azért, de ezzel a fronttal itt mi van? Miért van itt front? Amúgy. Nem akarod végre összekötni? Ahogy látom, nem. Hihetetlen. Tényleg hihetetlen. Jó, bárkinek tetszik, amit lát, azt kérem kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra, ott is visszatekinthetők a részek, aki bárki is lemaradt. Nagyon szépen köszönöm. Na, nem tetszik, hogy a marokkóiakat megint foglalják, és az meg végképp nem tetszik, hogy én már mindjárt nullánál tartok, és ez bizony háborús kimerültségre, ez mínusz 0,9-et dob. Én le fogok tudni menni mínusz 100%-ig. Többiek nem akarnak kilépni a háborúból? Kik vannak benne? Mit látom? Hát csak a gyarmatbirodalmak vannak benne. És itt többiek itt jöttek. Nem ez érdekel, bocsánat, engem ez érdekel. Köszi. Na, ez sem érdekel. Szóval, Mexikó, többiek. Formusza, biztos. Német birodalom még támogatja, a spanyolok még támogatják, portugálok még, Mexikó még. Még, és akkor ezek meg többi gyarmat. Jó, egyelőre még viselem a dolgot. Sziasztok, újonnan jövök, sziasztok! Köszöntek titeket is itt a Maja Games csatornán. Úgy, gyerünk visszafoglalni. Meg gyerünk elfoglalni. Itt meg ezek betámadnak. Hihetetlen. Jó, az ott megvan. Mert most már végre valahára ez itt egy front. Csak azt nem értem, hogy miért. Amúgy. És hogyha én meg innen elállok. Nem akar összecsatlakozni a front? Még van egy védekezés, de ezt itt kivédekezzük. A radikális akárkik kapituláltak, legyen így. Na, visszafoglaltuk itt a területeinket. Nem, igazából nem. Gázáé még. De már nem sokáig. De már nem sokáig. Ez itt hihetetlen amúgy. Sziasztok, újonnan érkezők, sziasztok! Na, nullán vagyok, na erre kíváncsi leszek. Tudok-e menni lejjebb? Mert ha igen, akkor nagy bajba vagyok. Hála az égnek, nem. Akkor igazából csak kivárás maga az egész háború. Mert hogy azért itt vannak ám elfoglalt területek. Csíha. A játék. Gondold végig. Van mit számolnia. Hű. Csak kíváncsi vagyok. Szamalzé. Nem. Nem az. Alter.
100 FPS elvileg. Ja, és akkor ti ezt nem is látjátok itt fönt. Ja, jó, tök jó, király. Akkor ezt én így viszont tudom nézni. Mennyi az annyi, hogy muzsikál a gép. Vissza. Na, hát menjél már. Már így is nagyon nehezen számolsz. Na igen, itt jön be az, hogy tényleg tovább visszük a játékot. Szerbusz Anna. Szia, szia, köszöntelek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Hűha. Ilyenkor volt régen az, nem is tudom, hogy emlékeztek-e az EU3-ba talán? Mikor még inkább nem voltak jól optimalizálva a Paradox játékok, de talán az EU4-ben is csináltam ilyet, ha jól emlékszem, hogy itt voltam itt a térképen, és már mit tudom, 300 éve játszottam a játékba, és elmentem ide egy pontra, így, és akkor itt elkezdtem forgatni az időt, és egy fokkal talán gyorsabban számolta az időt, mert haladni akartam az időbe. Mert egyszerűen nem birkózik meg a gép ennyi adattal, pedig amúgy elméletileg nincs egy rossz gépem. De látjátok, hogy így is nyögvenyelős a dolog. Na, katonai technológia. Akkor viszont haladjunk katonai technológiával. Úgy 6-12 hónap, tök jó. Haladjunk vele. Na, mi meg itt harcolgassunk már. Avagy még azt tudom csinálni, hogy megpróbálom visszavenni a játékidőt. Király, köszi szépen a megosztásokat, Sans. Új fent. Na lássuk, hogy így mit csinál. Teszek rá egy kakaóval többet. Na, maximumon nem bírja pörgetni, de így viszont tudja pörgetni az időt. Jó, oké, na hát akkor legalább ezt is tudjuk most már. Ennyi. Na. Sajnos szerintem neked ragadt rá az ujjad a like gombra. Nagyon köszi, nagyon rendes tőled. Köszi szépen. Jó, bárkinek bármi kérdése van, tényleg, tegyétek fel nekem cseten. Most, hogy a pékfülébe támadtak ezek ide be? Tehát, hogy? Nevetséges. Békét. Kössek békét. Fehér békét szeretnének a britek? Biztos, hogy nem. Biztos, hogy nem. Ma már nekiálltunk, ezt végigvisszük. Meg jó lenne, hogyha végre itt rendbe kapná magát. És nincs zene? Most már a zene is elszállt a játékba? Elbizony. Hát na, nem erre van kitalálva. Aki akármit mond, és közben a franciák és a portugálok között Bejángért van, meg Angoláért és Kongóért van egy kisebb háború kialakulóban. Hála az ének, hogy ők egymást ütik és nem engem. Nagyon jó, végre valahára a frontvonal észrevette magát. Hú, de zavar, hogy nincs zene. Menjen már valami. Semmit nem engedsz. Egyelek meg. Nézzenek oda. Na, közben gondolom a törvényel kapcsolatban egy kis beszélgetés, és nem. Felőlem. Ne szeressétek egymást. Igen, igen, igen. 56% kérek presztist, mert most már igazából arra van szükségem. A presztízsre. Vendégként egy uno momento. Szervusz, Sans. Haló, haló. Én itt vagyok, én téged nem hallak.
Az biztos, hogy a játéknak hangja nincs. Na, nulla felkérés, ez micsoda? Nem? Jó. Oké, sajnos beugrott nekem vendégként, aztán valami nem működött valószínűleg nála, és most nem megy neki a dolog. Közben mi történik? Sans bekövetett engem, nagyon-nagyon szépen köszönöm, Sans. Retrós rágerek, Szigex, mekkora vagy, nagyon szépen köszönöm az ajándékot. Viszont a játéknak meg már nincs hangja. Sajnos. Mert egy zenei hangja. Nincsen. Na, közé itt háborúzgatunk folyamatosan. A lassacskán már el kell kezdenem itt... Na, hoppá. Lassan itt énekelnem kell majd itt nektek. Mert ennyire nincsen játékhang. Na, a Hilti Systemünk viszont 4-esre legalább fölment. Hát, itt vagyok. Music player. De szerintem merő egyszerűséggel bebagolt. Szóval nem tudom. Most itt kattingatom, de semmi. Merő egyszerűséggel bagol. Hoztam magam. Várjál, mert itt most megint fordít hülyeséget. Ja, hát ha magához tér. Jó. Jó fordít az AI. Magyart magyarra. Már múltkor is gondolkodtam rajta, hogy kikapcsolom ezt az fordítót. No, jó. Igazából amúgy tényleg kivárásra játszunk. Tehát innentől kezdve... lemerült. Az bizony lemerült. Hiába kattingatom. Itt semmi zene nincsen. Tessék, elindítom újra. De sajnos nincs zene. Jó. Dél-Afrikát visszafoglaltuk. Nagyon jó. Brit-Szenegál mit csinál itt? Te veled mi van? Veled elvileg háborúban vagyok, nem? Akkor itt miért nincs front? Meg van vadulva a játék. Ez itt? 75%-ban elfoglalva. Új, milyen tűzvész van. Jó ég, egész kongói terület lángokba. Hát nem csak, hát az a háború miatt is. Gondolom. Valószínűleg igen. Hát megpróbáltam, de hát sajnos nem akarja. Na jó, közben menjek vissza. Úgy, jó. Eltűntem, arccal előre. Köszi az ajándékot még egyszer, Szigex. És azt nem tudom, hogy Andrásék hol lettek. Lehet, hogy még suliba vannak. Hopp. Azt hittem. Szerbusz József, szerbusz Bea. Sziasztok, sziasztok, újonnan jövök. Na, közben a törvény már a szavazás fázisában van. Na jó, nem fogok kezdeni dalolni. Rengeteg radikálisom van. Na gyerünk! Gyerünk! Választások? Csak nem. Csak de. Hát akkor liberális párt, vagy liberális párt, vagy liberális párt. Mondjuk akkor legyen a harmadik, mert az nekem tökre tetszik.
Egy Uno Momento. Pillanatot kérek. Közben harcoljunk, harcoljunk. Pedig úgy mondom, elvileg. Lemerült az elem is. Szia, szia! Sziasztok újonnan érkezők! Köszöntök titeket is itt a Maja Games csatornán. Na, mi történik? Mi történik? Na, most meg a telefonom nem akar működni. Bocsánat, de ezt muszáj vagyok gyorsan elintézni, közben háborúzunk. Na, jó, Uderhazlandba olajat találtunk, nagyon jó. Szerbusz András! Szia, szia! Szerbusz Krisztián, szia, szia! Hoppá, a németek kapituláltak. Nagyon jó. Nagyon jó. Hoppika, hoppika, a németek kapituláltak. Jó, itt visszatoltuk a frontot most már. Szerbusz Krisztián, Józsa Krisztián, Viktória 3 játék. Paradox gyártásától. Nem tudom, ismered-e a Paradox gyártású játékokat, tehát például Crusader Kings 3, Hearts of Iron 4, European Universalis. Hogy stance? Oké. No. Itt vagyok, itt vagyok. Kinek bármilyen kérdése van, nyugodtan tegyétek fel. Jó, akit érdekelhet, érdekel maga ez az egész téma, maga ez a stratégiai játékműfaj, vagy maga a paradox gyártású játékok, azok kérem kövessenek, beiratkozzanak fel a YouTube csatornámra, ott vissza lehet tekinteni a teljes sokutói végigjátszást is, és van fel egy 51 részes magyar végigjátszás is, szóval hála az ének most már éppen aktuálisan van miből mazsolázni, és majd jön az új kampány is majd valószínűleg a jövő hét folyamán ugyanúgy élőben. Köszönöm szépen! Ha érdekel és tetszik, amit látsz. Na, jó, itt már vissza kellett vennünk bizony az időből, hogy tudjunk haladni is. Na, mi újság? Nincs túl sok már itt. Na, a Dreadnought mi az már hajó típus is megvan most már. Végre valahára, eljutottunk oda is. Na, milyen a Wargaming? Nagyon jó Wargaming, Wargaming! Szia Wargaming! Mi lenne amúgy, hogyha technológiával egy kicsit elkapcsolnánk még? Igazából pénzben már így is úgy is mindegy, nekünk szóval tök mindegy. Mondjuk... Na. Mondjuk... Beninbe rakunk. Ó, gyerekek, ennyire rossz a... Jó, akkor de 4, 2, 3, 4, ugye 4-et. Kicsit növeljük már meg a technológiát.
Na, és akkor átálltunk a kizsákmányolós gyarmati törvénykezésre. Ugye, ami azt jött akarni, hogy igazából itt valamivel olcsóbbak lesznek a bérek, viszont ugye a bányák meg ilyesmik jobban fognak működni. Szóval elméletileg kapunk egy tök jó kis benint lövik, mint az állat. Rendek. 65 fős flottával. Húha, van baj. Van baj. Foglaljuk már el. Lécike. Úgy. Guineai lázadók. Szenegál. Meg nem tudom megtámadni. Éppen aktuálisan. Tehát ide nem húzott nekem a játék frontvonalat. És mi itt mit csinálunk? Hogy nem csinálunk semmit? Mikor mindenki támadásra van beállítva? És mit nézegetünk itt? Mit kéne nekem itt még támadni? Elfoglaltam mindent? Hát igazából végig beogoltam rajtuk. Nem baj, építünk 4 egyetemet, az is egy kicsit fog segíteni a technológiai kutatásba. Na, meg foglaljunk már. Vagy most már az sem működik a játékba? Na, gyerünk. 13 más az életszínvonalunk már azóta. Guineai lázadók. Nagyon jó. Jó, hogy elfoglaltam őket, ezek meg föllázadnak. Merő egyszerűséggel, mert úgy gondolják, hogy az milyen jó dolog. Most itt áll lenne nekem... Mekkora hadsereg? Nem, hát már igazából ennyi. Hát akkor... Akkor gyerünk ide. Úgy. Ki meg, mit tudom én. Menjetek fel a frontra. Tessék. Menjetek, harcoljatok. Úgy. Rigex, veled amúgy mi újság? Hogy telnek napjaid? Spanyolokat szabad itt végre elverni? Teku lett az új vezető. A választások megtörténtek. 55%. Nagyon jó. Ja, hogy még mindig éjszakázok folyamatosan. Hát mondjuk megértem. Én is melóztam úgy, és gyűlöltem, hogy őszinte legyek. Velem köszönöm szépen, minden rendben van. Még ugye itt vagyok, még streamelek még a mai nap folyamán, valószínűleg a héten ez volt az utolsó. Aztán meg meló, család, stb. Szóval majd jövő héten fogok majd újra visszatérni. De alapesetben úgy hála az égnek úgy. Nagy gond nincs, kicsiről meg nem beszélünk, szokták mondani. Hát azt el is hiszem. Pláne, hogyha mit tudom én éjszakába vagy aztán. De igen, tehát ez így se úgyse jó. Ez nagyon rossz. És itt mit csináltok ti? Ez is támadásra van beállítva. Igen. Na, a gázai szocialista lázadók is
Elindultak. Nagyon jó. Szinte örülök. Guinea meg kilázadt? Még nem. De mindjárt kifog. Hoppá. -41 000. Azt ugyan a teljes hadsereg mozgósítva. És ez így, kedves játék, te ezt így hogy hozod össze? Na, hát ez tép. De miért nincs zenehang? Semmi. Semmi. Nem. A játéknak már se tetszik. Semmi se tetszik neki. Hihetetlen. Hihetetlen. Most itt történik is valami? Nem. -18, -17. +36. És miért nincs elég fegyverlőszer, stb. Mikor annyi van, mint a görcs. Miért megy lefele? De most már ezt komolyan mondom, nevetséges amúgy. És én oda át tudok támadni? Arra nincs front? Csak úgy kíváncsiságban. Arra nincs front. Na, most már 138. Hihetetlen. Hihetetlen. Hoppá, hölgyek, urak. Vagyis Szigex. Mert ha jól látom, csak te vagy itt. Meg még éppen valaki érkezett. Szervusz, szia, szia. Üdv itt a Majogés csatornán. Elkezdett leketyegni a briteknek. Át lehet támadni. Azt láttad, Szigex? Megadtam neki, hogy légy szíves, haladjál arra. De hát akkor már nem azt mondom, hát akkor már a spanyoloknak. A spanyol fővárost adom meg neki célként. Mi a fene? Akkor ne oda menjél, a spanyol fővárosba menjél. Kialakult így itt egy front. Na, ez viszont új nekem, erről nem tudtam. De ezt lehet, hogy Andrásnak is majd elmondjuk, mert akár... Ez nem. Itt nem. Itt nincs olyan szoros itt, hogy mondjuk az angolokhoz át lehetne ugrani. De ez viszont egy szoros. Tehát itt ugye valószínűleg azért engedi meg, mert lehet közlekedni. Most én... Ó, hello, szia, hát ugye el van foglalva nekem. Most éppen aktuálisan. Ki is vetem az adókat. Elég keményen. És csak... szövetséges mehet át. Úgy, jó, megadóztatom az egészet. És hát akkor foglaljuk már el akkor a másik felét is. Hát miért ne? Akkor másikat, akkor... Nem menjél oda. Nem menjél oda. Itt ezt, légy szíves. Így. Így itt. Szorosoknál akkor lehet, hogy lehet közlekedni tovább. Mert ugye ez már marokkói. Vagyis hát a mi fennhatóságunk éppen aktuálisan. Jó, de ez egy újdonság. Ez egy újdonság. Mondjuk Hunyadék a törökverésnél is ugye arról volt szó, hogy ugye itt a szorosokat kellett lezárni. Tehát mondjuk, hogyha úgy a boszporuszi szoros ugye a Velencével voltak szövetségbe,
Nem hunyadék, de hunyadék. De ugye a velenceiek nem jöttek, a francokat. Nem, az még előtte van. Még előtte van történelmileg. Hogy hívták az uralkodót? A Manó se tudja, hogy hirtelen nem jut eszembe. Nem jut eszembe sehogy se. De mondjuk akkor ez így logikus. Amúgy. Csak az nem logikus, hogy megy le az organizáció. Na, az viszont nem logikus. És akkor így viszont nyílt egy front. És akkor amondó vagyok, hogy tudod mit? Te innentől kezdve most beállsz védekezésbe. Beállsz védekezésbe, és kit küldtem haza? Titeket? Na, ti meg akkor ugorjatok föl arra a frontra. Miért ne? Miért ne? Itt semmi. Lejjebb megy. Nem tud. Mit szeretnétek? Ki a szocialista mozgalom? Viszi megint az érdemi lényegét mindenkinek. Nagyon jó. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Köszi. Jó, azt a 73 000-et akkor földobjuk oda. Beállítottam magam védekezésre. Most ők fognak engem itt támadgatni? Jó, hát áttörni nem tudtam sajnos, ez igaz. Sajnos így van. És ti mi a pékfilét csináltok még itt? Mi ez a front itt? Mindegy. 88 000-et. Szutty! Mehetsz oda föl. Menjél. Jó, hosszú út lesz, menjél. Hát akkor... is kell már ide. Hova nuljunk? Hova nuljunk Spanyolországba? Istenem, én ezt tudom. Milyen bulikat lehetett volna itt csinálni Európába? Ez jó ég! Tiszta jó bulikat lehetett volna csinálni. Na, közben Szenegál meg kikap. És Guinea kilázad. Ezek szerint. Nincsen muzsika. Nincsen muzsika. Jó, Gáza is már. Na, kedves britek. Nem békéltek meg a gondolattal, hogy bukó van? Kezdenek megbékélni amúgy vele. Jó. Jó, röpke. Pár év kell hozzá, de hát ez van. Hello, sziasztok, ugyanan érkezők. Olyan, mint hogyha el lenne tűnve nekünk most ez a stream. Szervusz bandita, szia! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Éppen nagyjából első világháborúsdit játszunk a Victoria 3-ba, szóval épp próbálok Sokotóval áttörni Spanyolországba, mert ők támadtak meg engem. Nem tudom, te kedveled ezeket a fajta játékokat, bandita? Stratégiai játékokat, vagy paradox gyártásúakat? Na lássuk. Természetesen? Ennek már csak örülök. Na, így legalább gyerekek van hang. Mert ugye már a játékidő után vagyunk, közkívánatra folytatom igazából ezt a sorozatot még éppen aktuálisan. Na, így legalább valamit hallgathatunk is. Király. Köszönöm szépen a követést. Ha érdekes lehet, a teljes Sokotói végigjátszást végig tudod nézni a YouTube csatornámon is, és van ott egy 51 részes magyar végigjátszás is, még az előző verziójával a Victoria 3-nak, szóval van miből mazsázni. Ha érdekes lehet, kérlek csekkolj, iratkozz föl oda is. Nagyon szépen köszönöm. És játszottál már ezzel a játékkal, bandita? Na, érjen már fel az a 150 000-es sereg, mert Dél-Afrikából elhiszem, hogy föl battyogni nehéz. Fú, milyen lázadások vannak, meg minden.
Na mi van? Ti meg még nem? Nem akartok bukni? Na, minthogyha most. Öreg kakas, nem vén kakas szokták mondani. Starbucks Patrick, szia! De attól függetlenül akkor a stratégiai játéknak a szeretete, vagy maga ez a téma, akkor ez megmaradt neked. Ezek szerint, még hogyha nincs is PC-d. Na, törünk. Na jöjjünk akkor közelebb egy kicsikét. Micsoda hang. Ja, aha. Egyszer-egyszer összefutottam már magával a játékkal. De én még nem próbáltam ki. Biztos jó lehet. De hát tematikailag tuti, hogy hasonló a dolog. Na, ez a csata megvan, jó, spanyolok nem fogják bírni, hála az égnek. A Kozáks, hát ne is mondd, régi öreg nagy játék, meg az Age of sorozatok, Empire sorozat, Strongholdok, Commander Conquerek, a régi Red Alert, tudnám én is mondani. Micsoda játékok voltak ám azok, meg jók is amúgy a mai napig. Patrik, képzeld, vége van már a játéknak. Hivatalosan. Nem, a 38-ba járunk. Csak közkívánatra megy még a stream. A mai napig nagy kell, és amúgy most újították föl, ha jól emlékszem. Nem, ha emlékeim nem csanak, nemrég adták ki a felújított változatát az Age of-nak is, meg a Strongholdnak is. Na gyerünk! Mexikó kapitulált! Spanyolország kapitulált! Ami azt jelenti, hogy bemaradtak a skandinávok, akik meg White Peace-telnének. Tudjátok mit? Ám legyen! A bünti pontért való háborúskodást igazából, ha úgy nézzük, gyakorlatilag megnyertük. Ulala, 1938. június 1-e. Lesz-e Hói 4? Tervezem azt is, jelenleg most éppen azon áll a szavazás, de majd ki fogok írni majd egy szavazást is, akár Discordra is, vagy majd megkérem a többieket, hogy csinálják meg, hogy legyen, de nagyon arra hajlik a dolog, hogy a poroszokkal fogom legközelebb elkezdeni itt a Victoria 3-ba a játékot, és egy ilyen élőadásos tutoriál módot fogok csinálni valamilyen úton, módon, még nem 100%-osan tudom elképzelni, hogy hogy fogom ezt így ténylegesen kivitelezni. Ennyi. Jelenleg úgy néz ki, hogy erre van nagyon most éppen aktuálisan igény, szóval valószínű, hogy ezzel fogok foglalkozni. Nincs elfelejtve, szeretnék majd Hói 4-ezni is, mert szeretnék, mert már rég játszottam azzal is. Szóval nincs elfelejtve, de jelen állás szerint most éppen itt tartunk ugye a többiekkel is, ahogy így beszélgettük még az előző részben is. 5 euróért múltkor az egész Red Alert sorozat? Hát ez... Hát az ingyen volt. Mit tudom én, lázadjatok. Úgyis ezt fogtok. Mit indítsak el? Mi nem tetszik nektek? Jó, és akkor, hogyha... Tessék. Mi lenne akkor, hogyha... Na, tessék, átmennénk tényleg tanácsköztársaságba. Tessék! Vallásosabb, koncesszióra jutunk velük. Na, hagyd szóljon. Hát el is hiszem.
Fasiszta mozgalom. Itt a játékban. 1938. júni 8. És ti ugyan miért hőbörögtök? Nektek mi nem tetszik? Az nem tetszik? Aha. És 78%, és nem visznek sok katonát, hála az égnek. Jó, azokat még le tudjuk verni, azzal nincs gond. Ó, hát én azt hittem, hogy van Patrik. Vagy csak én felejtettem el valamit? Én eskü azt hittem, hogy van. Na, mi van, britek? De lassan fogjuk mi ezt a háborút megnyerni, itt egy jó ég. Na, analitikai filozófia is megvan, az egyetemeket átállíthatjuk komolyabb tudásra. Jó, üvegipar az mehet akkor följebb. Az acélipar az most jelenleg nem kell, van egy szintetikus bigyóm. Legyen így. Ó, hát az autóipar az termel, mint állat, közben figyelem. Biztos, hogy lesz, Patrik, olyan nincs. Szervusz Ghost 1985. Szia! Köszöntek itt a Maja Games csatornán. Téged érdekelnek ezek a típusú játékok? Stratégiai játékok? Akár a Paradox sorozat? Victoria 3, Europen 4-5, Hearts of Iron sorozatok. Mit akartam? Átállítani a izét. Ha? Én erre már rég filmre álltam át. És miért nem... Jó, nem nyúlok bele, nem érdekel. Ez érdekel. Kapjak egy kicsit több innovációt. És még így is nagyon kevés innovációnk van. Jó, akkor építünk még, mert miért ne? Akkor egy 5-öt dobbantunk Beninbe. Hello, sziasztok újonnan érkezők! Köszöntek titeket is itt a Maja Games csatornán. Ó, apám. Akkor fog ez leketyegni. Mennyivel csökken ez? Oké, tehát az azt jelenti, hogy még nagyjából 5 évet kell várnunk. Addig háborúzhatnánk mással is. Bünti pontom úgy is van elég. Azt mondja, hogy ez nem tetszik nekik. Oké, egy pártrendszer van. Azt is értem. A militarized az nincs. Tény. Ez nagyon nem tetszik nekik, hogy tanácsköztársaság legyen. Nem baj. Elkezdjük bevezetni, mert miért ne? Egyesével. Így van játék. Egyesével, csak még inkább ne lehessen haladni a játékba. Így, egyesével. Hadd számoljon az a számítógép rendesen. Nézd meg, ez mit csinál? Itt jobbra-balra rohangál. Britek, adjátok már föl. Esélyetek nincs. Igazából buktátok. Nem is jöttök, nem támadtok. Bár mondjuk azért nem támadtok, mert tartotok attól, hogy akkor meg az amerikaiak fognak oda menni. És hát én legalábbis ezt tartom logikusnak. Így van, léci az összes egyesével. Jó, tehát ennél jobban nem is lehet már lebontani. Szerbusz Kobold. Szia! Köszöntek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Szerbusz Patrik. Téged is üdvözöllek. A Heavenly Kingdom. Good down. Nem. Na, tessék, indíts ellenem egyet. Na. Ki fog belépni? A britek miért húznak arra, amikor amúgy is háborúznak? Hihetetlen amúgy. Nevetséges.
Legalább raknád össze egybe, komolyan. Na, újság van. Értem, a britek beszállnak. A britek beszállnak. Ide. Értem. Hát figyeljetek, britek! Mit nem vettem még el tőletek? Bangala. Azt te ki vagy? Ő nagyon ki van, ő létrejött állam. Szia, Bangala. Szia. Itt van még egy államocska, aki mindjárt föllázad. Itt van egy gázai, akik majd itt anektálni akarják ugye magukat. Jó, hát még ez leketyeg. Egyiptommal mit tudnék csinálni? Ennyi. 9 darab épület van nálad. Liberate country. Dant. Igazából tök mindegy, mert én mellém senki nem áll be. Szóval. És te... Major Power vagy, de nem tudlak hűbéressé tenni, csak azt nem értem, miért nem. Szerbusz Iván, köszöntelek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Na, figyelj, hölgyek, urak, míg itt várjuk, hogy itt a győzelmünk az leketyegjen, addig Bangalát nem tudom megtámadni, a dualaiakat úgy szintén, de azokat, ha nagyon akarom, meg tudom támadni. De mindegy is, itt mennek a lázangdozások, most az egy dolog. De mi lenne, ha támadnánk valamelyre? Hogy az, hogy Brit Szenegált, azt igazából nem tudom megtámadni, az is egy tök érdekes dolog, de hát mindegy is. Na, mit tudok hozzá, hogyha mondjuk vonulnánk valamerre, mondjuk mit tudom én. Nem tudom. Geledivel mi van? Tessék, Geledit protektorátussá lehet tenni, sőt be is lehet olvasztani. De én amondó vagyok, hogy legyen protektorátus. És a ruszkik beszállnak. Szinte biztos, hogy Geledi mellé beszállnak. Mit szóltok? Hölgyek, urak, írjátok meg nekem, mit szóltok, hogyha valamerre elindulunk, mondjuk kelet irányába, mert itt nagyjából itt ezt lerendeztük. Most itt egy-két kis aprócska államocskát leszámítva. Mit gondoltok akkor? Mi lenne a jó dolog? Szerbusz papajasz, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Toljam le az oroszokat. Hát most egyelőre Geledit terveztem, hogy akkor megtámadom, elvileg jönnek a ruszkik. Azt mondja, hogy beállnak melléjük. De tudjátok mit? Papajasz azt mondja, hogy toljam őket. Na, Szigex, Patrik, meg a többiek, akiket nem látok. Mert nem látom, mert mindig csak az első 3-at látom. Péter, szerbusz, szia, téged is üdv. Itt a Maja Games-en. Nem könnyű a játék. Nem könnyű. Ezt meg kell hagyni, tény ami tény. Nem könnyű. A Paradox játékoknak talán gazdasági szempontból az egyik legnehezebb játéka amúgy a Victoria 3. Azért ezt így nem mondom ki, ez csak az én véleményem. Tehát nem könnyű. De viszont van egy két sorozatom is, ha esetleg érdekes lehet. YouTube-on fönt van már, van egy magyar végigjátszásom, 51 része, abban is nagyon sok mindent magyarázok így részek alatt, meg adott kérdések alatt is. Sokutó az meg ugye itt készült TikTokon, de ugyanúgy YouTube-on majd vissza lehet tekinteni. Tehát ha érdekes lehet, akkor kövess be, iratkozz fel a YouTube csatornámra is.
Várlak szeretettel bármelyik adásomba is ugyanúgy. És, és így ennyi, így hirtelenjébe, amit így hirtelen tudok mondani, de amúgy tényleg nem. Na, király, köszönöm szépen. Király, köszi. Köszönöm, hogyha velem tartasz. Na, mi legyen, akkor toljuk? Üssük Geledit? Igen, a Hoi 4 amúgy egyszerűbb. Tény, ami tény, hogy egy fokkal egyszerűbb, ugye az nem inkább gazdaságra, hanem inkább a hadiparra, technológiára és a World Conquest-re fókuszál. Tehát ugye az ott egy fokkal le van egyszerűsítve. Adjunk nekik, na akkor Geledi. Légy oly kedves, légy az én protektorátusom. Na lássuk, hogy kik fognak beszállni a buliba. Igaz, hogy az államadósságunk a GDP 60%-a lassan. Igen. Itt van. Na. Wow. Úgy néz ki, hogy senki nem hajlandó. Én benne vagyok. Jó, bármi kérdés, sóhaj, nyugodtan tegyétek fel, amire tudok, választolok. Jó, ez a rész már tényleg csak egy külön kiadás rész, ez tényleg csak kérésre folytatjuk, mert amúgy maga a játék, a Victoria 3, ugye az 1936-ig tart, tehát ugye a 38-ban járunk, tehát igazából a sorozatnak már vége. Már csak azért folytatjuk, mert kíváncsiak voltunk, hogy most akkor el tudom verni a briteket, vagy nem, de egyelőre az AI nem igazán erőlteti magát, szóval nagyon úgy néz ki, hogy Sokotóval be fogom tudni húzni Afrikát. Igen, a kommunizmus, így van. Tehát ugye az iparosodás korában játszódik a játék, ugye 1836-1936 között, Kossuth ideje, amikor maga a villamos hálózatok, a tényleges ipar, a vasúthálózat, minden is kiépülődik, és ugye ennek hatása és a politikai nézetkülönbségek vezetnek ugye a világháborúkhoz. Szóval, igen. Igen, tehát lényegében igazából itt a kommunizmus érdemben a játék metája és vége, hogyha úgy nézzük, mert egy egypártrendszerrel azért egyszerűbb föntartani egy választási rendszert. Szóval, de ugye itt van még egy csomó minden, a kultúra elfogadástól, a vallásig, a bürokratákig, a seregmodellig, adózás, gazdaság, tehát hogy érdemes amúgy a Victoria 3-nak a tutoriálját is elkezdeni játszani. Nekem az angol tudásom az nagyjából egyenlő a nullával, de nagyon jól megmutatja és felépíti az alapokat. Hogy ne lenne, természetesen. Például India, ugye az már széthullott, az már rég kikerült a britek markából, miután az indiai ugye Company az igazából fellázad lényegében a brit elnyomás alól, de rengeteg van, például ugye Amerika még akkoriban 1836-ban még gyarmatosítja nagyjából itt ezt a részt, a mexikói, texasi háború, igazából Texasért, az is benne van, tehát igen, van. Most csak így hirtelen így kettőt kiemeljek. És ki lehet-e kapcsolni? Na hát ezzel most jót kérdeztél. Patrik, miről maradtál le? Egyrészt egészségedre, másrészt, hát igazából várjuk, hogy leketyeggel is megnyerjük a brit birodalmi háborút, és most elkezdtük Geledit befoglalni közben, mert jobb dolgunk nincsen. Aztán most így hódítjuk tovább igazából Afrikát. 5 kérdésre. Nem. Game Rules. Itt a Game Rules. Tehát ezeket a historikus dolgokat, ugye a Formable Nation-t az be lehet állítani orra, és a release is, tehát hogy nem kultúrához, meg nem mit tudom én mihez kötött a dolog. Tehát, hanem, hogy minden nemzetnek minden engedélyezett, ez van, mikor bugol. Tehát, ez van, mikor bugol. Na, közveszik ezt, lehet, hogy válaszolta, jobban tudja. Elhiszem, hogy jobban tudja. Mapcolor, RNG, nem, nincs. Nincs, most így átnézem, most így. Én is azt tudom mondani, hogy nincs. Tehát azt nem lehet belőle kikapcsolni. Tehát ezek a dolgok, de véletlenszerűen történt. Tehát például most nekem a Sokotói első részemet, hogyha megnézed, majd,
van kedved hozzá, időd, energiád, meg érdekel maga az egész sztori, hogy jutottunk el idáig. Megnézed az első részt, lelők egy nagy poén, 1838-ra a Magyar Királyság függetlenedik az osztrákoktól. Ugye 1848-ban volt a forradalom és szabadságharc, itt a játékban 38 az első 2 évben függetlenedik a Magyar Királyság az osztrákoktól, rá 20 évre nagyjából a német birodalom meg is alakul. Tehát, de annyira véletlenszerűen generálja a játék, nagyjából tartja az időket, a történelmi időket, de mégis azt tudom mondani, hogy mégis véletlenszerű. Tehát, hogyha például most én elrugaszkodott dolog Sokotóval itt már ütöm lényegében Afrikát, már a spanyolokat elvertem, meg mit tudom én, és reagál a játék. Tehát, hogy úgy azt veszem észre, hogy reagál tényleg a játék. Kezdőként? Hát igazából lehet, hogy érdemesebb lenne először egy nagy hatalommal, csak azért is, hogy megtanulja az ember az építkezési mechanikát, a... Hát úgy az alapvető mechanikákat, inkább így mondanám, az alapvető mechanikákat, de én például mondanék akár egy ilyen kis nemzetet is így valahol akár eldugottan, de inkább európai legalább technológiában ne legyen elmaradva, tehát mit tudom én mondjuk Portugália. Amúgy szerintem például Portugália vagy Spanyolország amúgy nem egy rossz kezdés amúgy, mert Portugáliában vannak ugye Afrikának gyarmatai is, tehát egy gyarmatosítást is úgymond ki lehet tanulni, tehát mondjuk például Portugália szerintem nem egy rossz választás kezdőként. De ez csak az én véleményem. Kinek? Na, jó van. Jó van, köszönöm, hogy benéztél, várlak vissza, vagy máskor is. Szerintetek jól elmondtam? Patrick Sigex. Mit gondoltok? Akkor az a lényeg, ha érthető volt. Na, textilüzembe az elektromosságot is be tudjuk már végre vezetni. Hurrá! És hol tartunk technológia kebbe? Ja, hogy mondjuk csak most kezdeném el újra föltornászni, mert amúgy Benim föllázadt ugye természetesen, és innen az a Röpke 40 egyetemem, az úgy eltűnt, mint akinek kötelező, mert lebontotta. Nem is, bocsánat, a fővárosba, az eredeti fővárosba. Az egészet legyalulta. Hát mondom, én ezt nem hiszem el. Mondjuk Japán se rossz, igen, akár azzal se rossz kezdés. Elszigetelt ország, igaz. Ugye most a DLC-k amúgy is arra fókuszáltak Japánra. Republic of Japan. Hello, szia. Oké, jó van. Legyen így. Na, ja, várjatok, mert én meg ugye itt közben háborúzok. Elvileg. És nagyon úgy néz ki, hogy a kutya füle nem akar bejönni. Jó, egy humiliated azért kapsz, tuti ami tuti. Regime change. 1,7. Geledi be. Miért is ne? Bünti ponton már úgyse lesz kevesebb igazából. Hát ki tudja, a GTA 5 amúgy azon még lehet, hogy jobb izén. PS-en. Szerintem. Régen sokat konzoloztam. Leginkább ugye mi az már FIFA, meg PES-eztem, ugye régen még PES volt. Úgy lehet, hogy a sereget mondjuk nem áttanok küldeni, nem? Ez nem egy hátrány, ha mondjuk küldök oda katonákat. Bőven jobb. Geledi, protektorátus lesz. Na, ez micsoda? Ja, tényleg, mert itt izé van. Hőbörgések vannak. Ez micsoda? Jó, tuszkánai bigyók engem nem érdekelnek. Jó, hát ők jönnek aztán. Ja, hát én támadtam. Vagy mi? Nem. Ja, nem, ők a britekkel jönnek most a Heavenly Kingdom, jó. Rwanda engem nem érdekel. Érdemes amúgy ezeket is nézegetni, akár. Ezeket az ilyen kis
kis mini háborúkat, ahol van érdekeltség az embernek, mert ki tudja, lehet, hogy azt mondja a játék, hogy figyelj, én hajlandó vagyok, megmutatom, hogy erre, arra, mit tudom én, valamerre hajlok, aztán esetleg feldobja, hogy figyelj, én mit tudom én, ha te hűbéresed lehetek, akkor én ezt megadom neked, ha segítesz. Szóval lehet így is behúzni akár államot magatok alá. Mit tudom én, de azt sem tudom, hol tartja, ott tart. Legyen ez. Na, én meg a Nintendo Switch-et nem ismerem. Azt egyáltalán nem ismerem. Tudom mi az, ki az, mit tudom én, értem, de még nem játszottam rajta sose. Hello, szia! Mi lenne, hogyha Tizenegát megtámadhatnám? Nem tehetem, mert kis gonoszak. Uno momento. Köszönöm szépen a követést. És... Várjatok, mindjárt leszek. Sense! Szerbusz! Csak most visszaolvastam. Szia, Sense! Esküszöm, megjegyzem. Esküszöm. Hú, hölgyek, urak. Őszinte leszek, kezdek elfáradni a beszédbe újfent. Jó van, na, de akkor most jól mondtam. Remélem. Akkor jó, király. Dance. Örülök, hogy újra itt vagy. Na, az szép. Mint így a Nintendo Switch kapcsán. Itt újság van. Geledi bevonul. És kitör a háború, mert természetesen a Szent Királyság megtámad engem, mert úgy gondolja, hogy ő engem meg akar egy kicsikét fosztani a dolgaimtól. Kis zsivány. De úgyse fogom neki hagyni. Szóval... Ez így nem. Nem hagyom magam. Mindig Geledim azon végig gyaloglunk, azt tuti. Mert azt nagyon szeretnénk. Ez meg itt szépen ketyerészik lefele. Kicsi Sigma, szia! Üdv neked is itt a Maja Games csatornán. Na, merre vagyok arccal előre? Na, rögke 2 évet végig tudtunk pörgetni 1 óra 13 perc alatt. Mire rájöttem, hogy nagyjából így még viszi az időt. Ó, én meg nem kutatok. Miért nem szóltok, hogy nem kutatok? Hadsereg, természetesen hajók. Szeretem. Jó. Akkor menjünk a hajókra. Az legalább jön be az országba. Az legalább jön az országba. Na, de miért nem megy az idő? Nézzenek oda. Hát de nézzenek oda. Úgy, háborúzgassunk csak. Ha? Lassan ki is tör a háború. Szia, szereted ezeket a fajta játékokat? Kicsi Sigma. Stratégiai játékokat? Vagy ismered akár a Victoria 3-at? Mit szeretnétek ti? Én nem szeretnék a szocialista mozgalomnak már adni már többet. Minek? Ja, ez nem is az. Akkor viszont de. Szép. Nem könnyű játék, tény ami tény. Tény ami tény, nem könnyű játék. Mindenkinek javaslom
a tutoriált mindenféleképpen, hogy elkezdje és játszom vele, mert az nagyon alapokat amúgy hiába angolul van, valakinek megy az angol, valakinek nem, ez kihogy. Ö, az, mi az már, amúgy egész jól elmagyarázza a játék. Na, közben Geledier is elindult a harc. Gyerekek, visszatért a hang. Halljátok a zenét? Fölé lett a játék. Jó, Burnuban. Amúgy igen, tényleg sok óra kell hozzá. De azt is javaslom, sőt, azt is javaslom neked, hogyha tetszik, érdekel a téma egyáltalán, akkor kérlek, kövess be, iratkozz fel a YouTube csatornámra is, és ha úgy van, akkor kezd el megnézni akár ezt a sorozatot, a Sokotóit, vagy a magyar végigjátszásomat. Abba is magyarázok dolgokat, és szóval nincs ugye ezzel különösebb. Tehát, de amúgy meg, ha úgy van, akkor nyugodtan írjatok itt chaten, akár privátba, TikTokon, stb. Tehát, ha kell, válaszolok. Tehát, hogy amiben tudok, tényleg segítek. Kell, hogy válaszolok. Én hülyeséget mondani komolyan. Hol mennek a katonái? Miért mennek el? Miért nincs neki embere? Komolyan. Ne bosszantsatok már. Hihetetlen. Jó, te leszel az. Promotáljuk az emberkét. Úgy. Nézzek, hát lecseréltek mindenkit. Komolyan. Ó, van, te leszel. Generális leszel. Jó. Hihetetlen. Hova tűnnek az emberkék? Na. Te ki vagy, mi vagy? Húha, szegény pára. Ezzel figyelem. Van zene! Van zene! Kellett hozzá egy 4 óra legalább. Van zene! Na. Itt. Mit tudom én? Tessék. Na, téged még föl se kell. Komolyan. Így. És most neked nincs emberkéd? 1, 2, 3. Jó, akkor mit tudom én? Nem vagy nagyon lojális, te se vagy lojális, te se vagy lojális, de te tetszesz. Szóval ezért téged, amondó vagyok, hogy promotálnak, tessék. Köszönöm szépen a követést. Köszi, köszi. Köszi, köszi. Na, itt közben elindult végre az első csatánk. És hát Geredin, igazából nem nagyon kell gondolkodnunk, át fogunk gyalogolni. Szóval ezzel nem lesz gond. Na, a következő, aki viszont én. Ez mi? Ez mi? Erre viszont még nem emlékszem. Ja, hogy rákényszerítem, hogy lépjen be az én háborúmba? Wow. Ezért mondom, ez a játék, ez mindig tud újat mutatni. Van, amikor úgy meglep, hogy hihetetlen. Szóval... Ez már csak ilyen. Háborúzgassunk addig. Hát ez a frontvonal az életben nem fog megmozdulni. Jó, ő is kapott emberkét. Alias tábornokot.
Hát igen. Ó, Stigeg. Megint küldtél egy letrós Ságert. Nagy arc vagy. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Nagyon köszi, rendes tőled. Tényleg rendes tőled. Köszi szépen. Na, köztesem. Haló, zene! Zene. Menjen te a... Mit bánom én? Valami. Most megint miért nincs zene? Komolyan mondom. Tessék. Lődözzük egymást. Na, legalább van. Igen. Hát, kiköveteltem Afrikát. Az sokba került. Majdnem 200-ig föllőttem. Szerbusz Pál István, szia. Köszöntelek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Jó, hát akkor szerintem igazából Egyiptomot is behúzhatnánk amúgy, nem? De itt nem engedi. Nem értem, miért nem engedi. Komolyan mondom. Miért nem engeded? Azt mondjátok? Vagy azt mondod? Menjek ki a főoldalra, meg visszatöltsem vissza a játékot? Végül is akár. Ez is egy opció végül is. Mi történik közben? Szépen lassan, komótosan, de megnyerjük ezt a brit birodalmi háborút. Jó, ott van emberünk. Meg ezt ugye nem foglaltuk el sajnos. De várjátok már. Most én nekem van. Oh, más meg nem engedek. Haha! Ezen a szoroson más nem engedek át. Komolyan, most miért nincs hang? Az előbb már volt. Ott van. Megy a zene is. Tessék, megállítom. Én rákattintok a Londonra. Se. Nem. Nem akarja. Na. Ti meg itt föl fogtok lázadni. Hála az égnek nem egy olyan hú de hú. Ezt le lehet verni, ezzel nem lesz gond. Na, ez a játék. Meg akkor közben építsünk akkor pár bürokrata épületet. Hát miért nem? Adózás. Azt a mindenségit. Micsoda csúnya dolgok. És ez itt micsoda csúnya dolog. Micsoda csúnya dolog. Úgy, annyi elég lesz. Hát ő nem. Nagyon erős az erős Pista. Várjál, mire gondolsz? Patrik? Enes. Szia. Köszöntelek. Láttam a követést is. Nagyon szépen köszönöm. Örülök, hogyha tetszik, amit látsz. Szia, Sans. Szia. Ugye jól mondtam a nevét. Még mindig. Közben Geledit azt így behúzzuk.
Azon nem szórakozunk túl sokat. Ha már itt tartunk, akkor kedves sűbéreseinkkel... Ó, Guinea. Guinea is itt van. Kedves Guinea. És hol van a fővárosod? Úgy érdeklődnék. Nem itt. Ó, itt egy tartománynak számít neked? Az szép. Az szép. Jó, hát a nagyhatalmak azok igazából lényegében kiestek innen a Prixisből, itt Afrikából. Ó, megint jön az olasz egyesítés. Érdekes. De ki nem mondta, hogy lehet kenyér nélkül. Kennedy meg lesz. Utána... Ja, hogy ő is, de ő is kimarad a buliból. Nem, csak mert egyszerűséggel nincs buli. Részreg. Kikapott, ez meg szépen kegyek tele. Jó, sok ideig. Na, hölgyek, urak, adjatok nekem kérlek szépen 5 percet, így hagyom az adást. Arra szeretnélek kérni titeket, nem fogom lekapcsolni. Nem fogom lekapcsolni, de segítsetek kérlek annyiban, hogy a TikTok ne kapcsolja le nekem, hogy vagy nyomkodjátok a lájkot, hogyha ha tetszik, meg ilyesmi, de ezzel például tudnátok segíteni, vagy az, hogyha csak pörög a chat és beszélgettek. Bármiről is. Teljesen mindegy. Jó? Kérek 3 percet, csak muszáj vagyok elszaladni. Mindjárt jövök. Köszi szépen.
Na, ha visszatértem. Nagyon köszi mindenkinek, nagyon rendesek vagytok. Muszáj volt vagy két betűsre elszaladni, még már kiszáradt a szám, őszinte leszek, mert gépnél nem tartok vizet, semmi ilyesmit, mert mindig félek attól, hogy mi történik, hogyha. Szóval, nem. Nem, azt úgy nem szeretném. Jaj, köszi szépen a türelmes kacok, és köszi rendesek vagytok, köszi Szigex, köszi minden, köszi kicsi Sigma, NS, neked is köszi. Mindenkinek köszi mindent is. Na, közben mi újság van? Ezek a lázadások, ezek úgy nem akarnak most már úgy alább hagyni? Ja, még mindig attól félek, amitől nem kell félnem. Szia, Patrik újra. Gazdaságilag úgy egyáltalán nem bírjuk el a dolgot. De tényleg nem. Nem tudom, hogy mennyi pénz fog még kimenni így az államkasszából. Hú, na. 161 milliós GDP, tök jó. Mindjárt van egy lázadásunk, tök jó. Jó, itt. Nem baj, te lázadj föl, legalább leverlek. És akkor ti nektek az erőtök elszáll. Értem. Nagyon jó. És akkor meg nekik marad. Értem. Hát ez van. Na, partra szállás. Nézzenek oda. Brit Kongóba akarnak partra szállni. A kis zsiványak. Hát akkor mozgósítsunk azért ide-oda egy kis sereget. Például ide egyet. Itt ez mondjuk jó helyen van, de mondjuk ez a 88-as, ez tök fölöslegesen van itt amúgy. Na, az szép. Gratulálok hozzá. Ó, köszi szépen. Köszi Szigex a segítséget. Igen, a utólagos engedelmeddel moderátorrá tettelek, igen. Csak nem szóltam. Ez így hirtelen jött. Agysugallat volt, agyhelysugallat. Remélem nem baj. Hova küldjem ezt a sereget? Hogy ott fönnácsorognak, annak értelme nincs. Mindegy, jöjjenek akkor ide Lebeninbe. Akkor jó király. Nagyon szépen köszi tényleg. Köszi, köszi. Na. Ups. Geledi most már mi hozzánk tartozik. Javítjuk is vele a kapcsolatot. Na, Geledi is megvan. Etiópia mondjuk. Ki legyen a következő. Míg várjuk, hogy a britekkel itt vége legyen mindennek. Mert bizony, hogyha én itt bekövetelek mindent, akkor bekövetelek mindent. Vagy próbáljunk még nyitni izét. Brit-Szenegál felé. Ezek mi? Sima Szenegál. Figyelj már, sima Szenegál. Veled mi van? Hát... Nem is tudom. Lehet, hogy szegúkot kellene? Vagy nem, most már várjuk meg a polgárháborút. Buganda. Az szép. Madagaszkár. Hello, szia. Te is létrejöttél.
Sziasztok, sziasztok. Szervusz Patrik, köszi, hogy itt voltál. Várok vissza legközelebb is. Szia, szia. Jó, közben mellette akkor a katonai kepet kéne egy kicsit nyomni. Marketen az acél nagyon-nagyon drága. Viszont lőszerből, mindenből mind nagyon jól állunk. Hála az égnek. Akkor viszont, jó, az is fölment, akkor viszont a technológiát egy kicsit megturbozzuk még, mert miért ne? A technológiát szeretjük. Akkor egy 10 légy szíves még oda. Építkezzünk egy kicsikét. Naval Invasion, hol? Ott. Jó, hát most megy oda a hadsereg, ne izguljatok, nem lesz gond. És a harmadik zászló alja, baj van. Mert mi baj van vele? Mi a gondod? Jó. Most már nincs baj. Na, közben az amcsikkal elvileg nekünk már ez rég megszűnt. Szóval... De várjunk, most lehet, hogy nem kéne visszavonnom, már csak azért is. Nem tudom, hogy az amcsikkal hogy állok. Koordinál. 450 pont. Akkor én most amondó vagyok, hogy... Kire nem javítsa a kapcsolatot. Asahival. Tessék. Ja, hogy kiutasítottátok a... Ó, hogy egyelek meg titeket? Akkor vissza, Asahi. Úgy. Kiutasítottak. Nézzenek oda. Törvényezek. Ja? Persze. Természetesen. Tanácsköztársaságot szeretnénk. Akkor ezt nem szabad megszüntetni semmiféleképpen. Na, támadjunk valamerre? Geledi már megvan. Csak azt nem értem, hogy miért megy föl ennyire a mindene is. Na mindegy. Egyiptomban szemezek amúgy. Csak Szudánt lehetne létrehozni. Ez hol van Szudán? Edzsáj, az meg már nem is Egyiptomhoz tartozik, mi? Nem, hát. Törökök. És körbe megy. Vicces lenne. Vicces lenne. Etiópia. Etiópia, azt tetszik nekem. És még nem tudom Etiópiát megtámadni. Azért, mert a britek alatt van. Ja, mert hogy így államcsőd. Ja, amúgy igen. Igen. Igen, ez pontosan így van. Medix, szia, szia, köszöntelek tégedet is itt a Maja Games csatornán. És mindenki mást is. Újfent, vagy nem újfent. Sziasztok! Hát jó, hát akkor egyelőre várunk. Mindegy, a technológiát csak azért rakom össze, mert miért ne? Mert szeretném legalább kimaxolni. Mert miért ne? Igazából -40-ben lennék, hogyha... Mondjuk itt is már elég nagy lázadás, forrongások vannak. Na mit szóltok? Csapjunk rá egy kis adót. Ja, hadi adót. Úgymond. Vessünk egy kis hadi adót. Mit gondoltok? Elvileg jó lehet a bevétel.
Kicsi Sigma azt mondja, Sigex is azt mondja. NSNS? Téged még láttak a kijelzőn, a többieket valamiért sose, mint például Medixet. De már ketten azt mondták. Puff. Na lássuk. Az 38. Radikálisok száma mindjárt elkezd tökéletesen fölfele ívelni. Amúgy meg igen. Már mindegy. Igazából már a gameplaynek vége. Alapesetben, a kampánynak, bocsánat. Annak már vége. Most már csak itt bohóckodunk. Életszínvonal az mindjárt tuff. Az úgy kezd beesni. Na mi van? Ki akar itt támadni? Kik vagytok ti? Hihetetlen. Na, ők szépen föllázadnak majd. Nyadébb, úgy. Na, Hilti System 5-ösön. Na, és elindult a forradalom, a polgárháború. Közben bárkinek bármi kérdése van, nyugodtan tegyétek fel, válaszolok rá. Elindult a forradalom. Na szóval itt egy emberke akar betámadni. Értem. Rendben van. Akkor a 155 000-es sereg. Amondó vagyok, hogy menjen intézkedni. Az itt van. Oké. Jó, fel vagy töltődve, tök jó. És a főváros az ugye ez. Így van. És legyél kedves, csak is ja, jó, majd ha elindult. Majd ha elindult a buli. Ó, köszönöm szépen a követést. Quickpay. Szia újra, köszi a követést. Jelenleg Victoria 3-azok, ez már csak egy ilyen külön kiadás igazából így a mai nap folyamán, így a jelenlegi követőim érdeklődők számára, mert maga a kampány az már véget ért. Szóval itt most csak így arra voltunk kíváncsiak, hogy most be tudom tényleg húzni Afrikát, vagy nem, mert sajnos kiszaladtunk az időből, és még így is még csak 3 év telt el azóta, hogy így egy röpkel, lassan 2 órája újra online vagyok, azóta kezdtük el így a folytatást. Jelenleg nem. Tehát jelenleg Victoria 3-ról vagyok ráállva, rákattamba, van terve, Hearts of Iron 4 is, más Paradox játék is, akár a Crusader Kings, az Europen 5, Europen 4, tehát, sőt, terve van, mert még régebben még ugye azt is szerettem volna, hogy akár a Stellaris-szal is játszik, tehát rengeteg ötlet van, rengeteg terv van, de jelen állás szerint előfordulhat, hogy a legközelebbi stream az Poroszországról fog szólni, és egy ilyen élő tutoriálos, közbejátszunk dolgot kell majd elképzelni. Tehát próbálom a lehető legjobban az én tudásom szerint átadni a játékot, akit majd érdekel. Természetesen, aki lemarad, az majd a YouTube-on vissza tudja nézni. Már hogyha ott is fel van iratkozva. És megy neki az értesítő. De jelenleg ez a terv. Tehát nagyon-nagyon úgy néz ki, hogy erre hajlik a dolog. Én értem, de amúgy még azért nem tudom megtámadni, meg kiadták neki, hogy maradják ki a buliból. Na de ez úgy szokott működni, hogy ezt vagy kiadom előtte a hűbéresemnek, hogy te minden nemű dologból, politikai dologból kimaradsz, ami háború vagy ilyesmit érint, és utána háborúzok, tehát ezt útközben nem adom meg neki, hogy halóka, akkor te most szálljál ki a buliból, mert ez nem így működik elvileg a játékban. Tehát, és mégis látszik, hogy ez van. Itt is, tessék, itt van Szenegál. Az is elvileg ki van maradva. Nem is értem, hogy miért nem tudom őket ütni. Mindegy, szépen most már végre valahára leketyeg.
Na, ki ajánl békét? A britek. Fehér békét. Hogyne, persze. Hogy ezt ti megálmodtátok. Ja, mindenféleképpen. Játszottam én is a CK3-mal, nem keveset, a CK2-t nagyon szerettem, igen, csak érdekes dolgokat hoztam ott is össze, így akkor még akkoriban privátba, tehát hogy még nem streameltem, ugye nagyjából mennyi, kb. 2 hónapja csinálom a streamelést, szóval, hát igen, nagyon jó játék az is. Tehát igazából én azt tudom mondani a Paradox játékokról, hogy amúgy nagyon jók. Tehát akik szeretik ezt a műfajt, tehát akik értik, megértik az alapvető koncepciót, mi miért van kitalálva, onnantól kezdve amúgy meg végigjátszás tárháza. Tehát ahogy a CK3-ban is egy családdal 100 féleképpen meg lehet oldani a dolgokat, úgy itt is egy nemzettel 600 féleképpen végig lehet játszani a játékot. Szóval én ajánlom mindenkinek amúgy ezeket a játékokat. Aki meg még nem tette meg, az például kokáig kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra is, nehogy lemaradjon majd a legújabb fejleményekről. Egy 51 részes magyar végigjátszásom is fönn van már YouTube-on, és ezen kívül ugye természetesen a sokotói TikTokos élőadások is meg visszatekinthetőek ott a YouTube-on. Nagyon szépen köszönöm. Darth Vader, szia! Hello, szia! Itt vagyunk, bohóckodunk még egy kicsit, a kampánynak igazából már vége van, csak közkívánat a különleges különkiadásként megpróbáljuk még Afrikát behúzni így a játék után. Szóval összerúgtam a port nagyjából mindenkivel. De Egyiptom engem az még mindig piszkál, hogy ő itt van és létezik. Már mondjuk amúgy lehet, hogy tényleg most már meg kéne állni. Mert már nem fogom tényleg elbírni anyagilag. És ha meg kell várni, míg végre... Ugye leketyek 100-ig. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat, köszi. Nagyon rendes tőletek. Ugye leketyek 100-ig, le tudsz ketyegni 100-ig. Biztos, hogy nem fogadok el ilyet. White Beast. Az ott 94-nek kell, hogy legyen. Tanácsköztársaság átment a beszélgető fázisba. Az igen. És a sokotói fasiszta lázadás kitört. Itt, no, Istenem, már megint miért? Hova lesznek az embereim? Ja, gondolom föllázadt az egyik érdekes ipse. Jó, akkor te kapsz egy kinevezést. Ti átmentek a 4. hadosztályba. Köszöntöm. A 3. hadosztály, nem, az 5. hadosztály, az meg... Nem. Most engem nem érdekel. Úgy. És ez a 3. hadosztály. Most egy kicsit egyesítek, nem kell egy emberke. 3. hadosztály az 5-öshöz. 5-ös. 7. Ja, mert te jössz te onnan. Jó, nem baj. Miért lett itt nekem front? Na mindegy. És értem, de mindegy. Vonuljatok oda. Szervusz, szia! Üdv újra itt a Maja Games-szel. Szia! Itt vagyunk, bohóckodunk még éppen oktálisra egy kicsit. Kik vannak még? Medix is itt van, NSNS is itt van. A többieket nem látom sajnos, hogy itt lennének, legalábbis nem mutatja nekem a TikTok. Ugye, sokszor vicces a TikTok. Nézzétek meg, és nem ketyeg le. Nem.
Nincs white piece. Most felejtsd el. Ezt szeretném, hogy leketyegjen. És minél előbb. Itt miért van? Újra front. A játék érdekesen működik. Igen. Érdekes. Kiaktiválta az összes ajándékát az ajándéktárában? Nagyon szépen köszönöm. Csak így feltűnt egy pillanatra. Nem tudom ki az mi az, de nagyon szépen köszönöm. Bármit is tesztek. Én tényleg nagyon-nagyon-nagyon szépen köszönöm. Max adóba most meg már nem bírom. És úgy, hogy maxon vagyunk, bár mondjuk legalább 44 000-rel csökken. Nem többel. Jó, 5%, az szép. Mindegy, főváros légy szíves, jó? Az mindegy. Szerbusz Zagyva Alex 94, szia! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Daud Abasama, Timbuktui, érdekes royalista emberke. Érkezett, aki a feminizmusi mozgalomat támogatja, na csak talán meg is tanulok beszélni is, annyi különbséggel, hogy már teljes női egyenjogúság van, szóval nincs ezzel különösebb probléma. Szia! Szereted az ilyen típusú stratégiai játékokat? Vagy amúgy magát a stratégiai játékokat? A paradox játékokat? Paradox gyártású játékokat? Jelenté veled mi újság? Megy fölfele, mint az őrült. Ezt nem értem, hogy miért. Na mindegy. Technológiai kepet azt nem fogjuk elérni. Nem is erőltetem most jelenleg tovább. Hát én ezt nem hiszem el. Hát miért nem ketyeg már le? Komolyan. Nem fogadom el. Ide nekem nem fogom elfogadni. És mi történik itt? Miért kezdődik itt egy visszafoglalás? Milyen mondom? Vitek. Na, mondjuk a Gibraltári szorost ezt megpróbálhatnánk elfoglalni. Azt úgy nem lehet? Azt úgy nem lehet? Na, mit szólnál, hogyha oda mennénk, azt támadnánk egyet. Mit szólsz? Hát, ha át lehet menni? Megint küldte a White Beast. De nem csökken le neki. És nem értem, hogy miért. White Beast, hogyne, persze. Azt elképzeled. Igen. Azért, mert Brit Kongóból most kilázadt a másik fele is. Wow. Wow. Hihetetlen. Amúgy, de tényleg. Pilóta kex. Szia! Hú, az finom amúgy.
Miért nem ketyeg már le? Hát komolyan, hát azt írod. 193-mal ketyeg. 3 nap múlva mínusz 0,84-jel ketyeg le. 87%-a van meg a borgolnak. Na, Super Dreadnought hajó, 5-ös szintű hajók. Juhú! Nem, engem az érdekel, hogy az övé kötyegjelre 100-ra és instant megnyerek mindent, mert 100%-ra leketyeg a háborús támogatottsága. Tehát itt alapesetben nem az a lényeg, hogy milyen vorgoljaid vannak, meg hogy mire mész, hanem hogy kivéreztesd a túloldalt. És ha a túloldalt kivéreztetted, akkor tök mindegy, hogy mit raktál bele, mindent megkapsz. És ezt várom már nem tudom mióta, hogy lemenjen. Értem, hogy a háborús támogatottságom nekem is nulla, mert befolyásol az is, tehát én aláírom, csak ennek elvileg azt írja, hogy ennek le kéne mennie. Hát, hogy ennek ketyegnie kell lefele. Tehát ennek már rég meg kellett volna történnie, hogy a britek kiszállnak a buliból. Na, itt meg. Figyelj már, ti mit csináltok itt? Miért védekezésem, vagy az ég szerelmére támadjál már? Ezt is szerintem innen. Úgy. Ez meg védekezés. Ezek meg itt partra szállnak. Komolyan? Vagy rosszul tudom? Amúgy sziget. Tehát, hogy most rosszul tudom? Mert ennek itt már rég le kellett menni ezt ázra, és akkor igazából szavasz kikapott. Tehát, hogy eddig is amúgy nyertem így már csatát. Na, valaki adta az 5-ös szintű katonákat is. Hát 114 000 az nem fog nekem ott átcsorogni. Vele. Azt annyi. Hát nem, mert nincs mivel. Meg nem is feltétlen tudnék valószínűleg. Mert megállítanának a Röpke 700 hajójukkal. Nem az, itt ezzel lesz a gond most. Itt. Itt lesz a probléma, úgy gondolom. Itt lesz a kutya elásva. Kíváncsi vagyok. Aha. Elhoztam onnan a 100 000-es sereget. El is kezdtek mozgolódni, mintha akarnának valamit. A tanácsköztársaság szépen lassan még a végén bevezetésre kerül. Guinea visszalépett a spanyolok ellen. És veled mi történt így? Vagy semmi. Jó. Egységes. Hogy ezért lett ez így itt egy front, értem. És most a lázadók igazából visszafoglalták. Hát, értem, de hát elvileg a Matex szerint a War Support 100% Exclusionből, tehát ugye háborús kimerültségből meg van majdnem egy 200-a. Tehát, hogy mínusz 0,85-tel ketyeg lefele. Nem, az a baj, a borgólok kellenek még. Itt ezt vissza kell szednem. Egy nap múlva. Már megint kiküldte a White Piece. Biztos, hogy nem.
Megyek inkább aztán. Szépen csapkodom itt őket. Na, szavazásba a tanácsköztársaság. Ez igen. Ez igen. Nem megint kiküldte. Az, ez is olyan. Mi van? De, hogyne, persze. Hülyeségeket is majd még. Mi? Várjunk, hogy miért vagyok háborúban Hollandiában? Mit követeltem én tőle? Mikor kerültem én háborúba Hollandiával? Mi a cél? Vagy mi van itt? Aha, jó. Ezt itt kifoglalta el? Asszai. Jó. Ám legyen. De fehér béke. Ezt meg adjam vissza nektek. Persze, hogy nem. Barátok vagytok ti. Kettőbe. Öcsém, hihetetlen. Hihetetlen. Hát menjünk már, hát haladjunk már itt ezzel a 3 hadsereggel. Jövő hétre meg megálmodom akkor tényleg, hogy mi lesz a következő kampány, de akkor valószínűleg az, amit beszéltünk. Ugye a többiekkel, meg veled is, Stigex. Akkor valószínűleg nekiállok akkor ennek az online tutoriálnak. Még nem tudom, hogy fog kivitelezni, de kitalálom. Standard of living az nagyon rossz. Tisztában vagyok vele. A hadsereg fenntartás. 408 000 csak a motyók hozzá. Hogy a manóba nem tudom még mindig elverni a saját embereimet. Ezek meg nem lázadtak ki. Az érdekes lesz, az tuti. Játékhang. Esetleg felébredsz-e? Na végre. De még jó, hogy a fővárost akartam amúgy elfoglalni. Csak úgy mellékesen mondom. Hogy ezért van itt, mert itt ez a kis terület föllázadt, és akkor így, ja jó, értem. Senkinek semmit. Most gyerünk a frontra. Intézzük már el. Hát, amúgy meg, ha már ti jöttök, akkor mi lenne, hogyha ezt itt próbálkozzunk meg vele. Hú.
Nem mennek a harcok, a csaták, semmi. Hollandoktól valamilyen úton-módon kikapok. Hát ez már nagyon az. Hát nem csak azt, hanem, hogy tudod, nem telik az idő se rendesen már, mert ugye már túl vagyunk szaladva is az időn. Ha mindegy, úgy vagyok vele, hogy most már ezt azért végigcsinálom. Pláne, hogyha kértétek, akkor megcsinálom. Hát igen. Igen, a kódolás 1936-ig tartott érdemben. Ja. Ez ugye így van, ez én vagyok. Köszike. Támadjunk már, úgy. Tök jó. Pif paf puf. Tessék elintézni őket. Csata meg lesz. Nagyon remélem, hogy megmarad a front. De igazából megszivatott a játék. Csak ezt nem értem. Megkilázadtatok? Nem, még nem. Hát nem, én azt nem értem, hogy vagyok velük háborúba. Fel se tűnt, hogy háborúba keveredtem velük, és hogy adjam át Aszainak azért tartományát. Úgy, hogy hát jó, hát persze kezdek kifáradni, de úgy, hogy igazából én foglaltam el az ő gyarmatát, tehát, hogy vagy ezek a idék voltak. De nem, itt van a Heavenly. Ők támadtak meg. Ugye a britek benne vannak. Tehát ugye a Szent Királyság a kínaiak. Hát jó, de hát hadüzenet nélkül nem tudnak beugrani. Hát most érted? Hát na, ez már a játék érdekessége. Hölgyek, urak, 41-re, január 31, a Tanács Köztársaság megjelenik Sokotóban. Ott a szocialista címer, igaz, hogy játékidő után egy 5 évet várni kellett, de csak sikerült összehozni. Ott van. Szépen, nagyon szépen. Új vezetőnk van. Itt úgy hívnak, hogy oké, nagy a lázadás, tisztában vagyok vele. Hogy hívnak? Tényleg? Abdalab al-Walid. Na, hát tökéletes. Név. Na, bohózkodjunk-e még itt valamit? Na, az lenne csúnya most, hogy az hú, te- az, azaz. Jaj. Nagy tervgazdaságra még azért átálljunk? Csak hogy teljes mértékben hazavágjuk a gazdaságot? Mit gondolsz, Szigex? Van még nagyjából fél órám. Így a streamből, meg úgy mindenből, meg a hétre. Bepoénkodjunk még egy tanácsköztársaságot? Ugye elvileg az kell csak a népnek. Legyen így. Hagy szóljon akkor. Bír. Na, az ronda lesz viszont. Ekkora mínusz mellett.
Hoppá. Hoppá. Hoppá, hoppá. Hé, arról volt szó, hogy csökkentek. Nem nőttök. Na jó, mindegy. Kár érte. Ez már csak az tényleg. Ez már csak fanolás. Azért nem mutat rosszul. Azt sajnálom csak, hogy nem változtatja meg így a színét is. Mert van néhány nemzet, ugye például ugye a német birodalom, tehát ezek mind ugye úgy vannak így dolgok, amik így megvált, vagy ugye a török köztársaság, ugye zöldből átváltanak erre a narancssárgára, hogy milyen színre. Szóval azért mondom, hogy én, én foglalom? Nem. Ezt a valamilyen lázadó foglalja. Oké. Ah, köszi a lájkokat, köszi. Na, legalább a fasiszta lázadás az le legyen már verve, léci. Köszi. Na végre. Egy gonddal kevesebb. Na hát már csak azért vagyok kíváncsi a tervgazdaságra, hogy mit fog rá reagálni igazából az egész. Esküszöm, fogom és leszereltetem a hadseregemet, mert a kutya nem támad. Nem is tudom. Meghagyok egy... Te például mész följebb egy szinttel. Jó, neked. Mondtam, egyetlen egy katonát, egy tudom én, az elsőbe. Miért nem lehet? Akkor a negyedikbe, abba se lehet. De pont ezt szeretném. Jó, akkor a felét légy szíves, felezd le, úgy, köszi. Na és akkor amondó vagyok, hogy 90 nap. Úgy. És ide átdobom, mit tudom én. Mondjuk őt. Na lássuk, hogy reagál így a gazdaság. Most ugye 90 napig nem tudom felhívni ezeket a katonákat. De viszont meg conscripten van, tehát tartalékosaim meg van annyi, mint a görcs. Tehát ezzel nincs alapesetben gond. Tudom én. Akkor te becsatlakozol a negyedik. Negyedik az első. Úgy. És most nem fog működni, mert nincsenek mobilizálva. És de, működik. Hát hülyét kapok. Mínusz 35 000. Vessünk ki még egy adót. Tobacco. Hm. Államháztartás. Nézzük így. Lejjebb vettem az államháztartást. Szervusz, Patrik! Szia újra! Szia! Úgy szeretném látni a Lauvét. Hogy legyen pénz Lauvéra. És akkor ezt a 86 000-es sereget így fenntartjuk.
Vagyunk vele, létezünk. És nem tudjuk lezárni a háborút. Hát mindaddig, míg ők afroamerikaiak közbe települnek be hozzánk, mindaddig, míg Brit-Kongót nem tudom elfoglalni, amit amúgy nem értek, hogy miért nem tudok elfoglalni amúgy, mert ez röhely és nevetséges, őszintén szólva. Kiadtak nekik, hogy csokolom. Csinálok egy plomb. Sőt. Amcsik, nektek van hajótok. Adjatok már nekem hajót. 1008 pont, mert csak egy pöppet utálnak. Nem nagyon, csak egy pöppet. Hihetetlen. Itt mi történik? Itt mi történik? Mert itt van valami. Van valami hadászati megmozdulás. Úgy, ezt is tessék elfoglalni. Madagaszkár visszalépett a portugáloktól. Portugál gyarmat lett. És az amerikaiak megint elzavarták az én diplomatáimat. Ők az egyetlenek, akik elvileg kedvelnek és szeretnek. Éppen aktuálisan még. 140 000. Na, akkor átállunk szépen arra is. Jó. Úgy. Nem lenne fölemelve a hadsereg, akkor még több lenne. Ó, jönnek a választások. A liberális párti választás. Téged. Foglak benne. Hihetetlen. Ezzel is egy évvel kellett volna ketyegnie. Na, a mass propaganda is megvan. Még egy potenciális agitátor. Ez is el van foglalva. És tényleg ennyire bugos vagy? Ezt nem akarom elhinni amúgy. Hopp, 250 000. Közben mellékesen. Radikálisok száma az nő. 173. Lehet, hogy akkor is ki kéne használnom ezt. És akkor mondjuk... acélt és ruhát csinálni még egy keveset. Hát, de hát alig mennek. Itt is. Jó, akkor ruha. Hello, szia! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Ruha. Te ruha. Hova építik? Nigéria, igen. Jó, akkor viszont vasutat építsünk egy párat. 2 vasút. És akkor ruha. Tessék. Csináljunk ilyet is.
Feljött a japán zene. Ez az egy, ami megy. Nézzük meg, hogy ez melyik. Ichida. Ichidan. Mindegy, de az Ichidan megy. Itt is van. Mi történik? Tigraiak jönnek Etiópiából Timbuktuba. Valami, nem tudom, journey-t megcsináltunk. Nagyon radikálisak. Azokat pont szeretjük. Azt pont szeretjük. Na, Etiópiából jönnek Nordkamba. Afariak. Mi történik Etiópiában? Hát pedig... ugyanolyan kulturális törvényük van, mint nekem. Kellene építenem hajókat. Ezt a part. Na jó. Port. Nem is az. Shipyardot. Alig mennek. Négy, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hogy. Hát ha be tudok ugrani pár darab hajóval. Még így gyorsba. Oromóiak is jönnek. A kikötőim el vannak foglalva. Akkor viszont... akkor igazából tök mindegy. Akkor viszont tök mindegy. Nem fog tudni kijönni a hajókkal elvileg. Ha csak nekik nem az van kiadva. Hát a fene se tudja. Mi lehet nekik kiadva. Mindegy, létrehozom. Mit tudom én? Ide. Kap egy admirálist. Majd egyszer. Mit tudom én? Kis fregáttokat mondjuk. Oké, kis fregáttokat. Lehetőleg kisebbet. 10 darabot. Elkezdünk összerakatni. Ha kienged a hajóval, akkor fogom magam, kiküldök egy mini sereget, azt mit tudom én, megtámadom Írországot. Azt hát, ha... Na. Igen. Nem white, nincs white peace. Hagyj engem békére a hülyeséged, de... Megyek inkább, azt megtámadlak téged a saját otthonodba. Millió ember éhezik. Hát tarték meg. Hozzáférés a piachoz.
Ember van bőven. Szórakoztok velem? Hát... Mit érdekel engem? Vegyétek fel az embereket. Komoly. Mariak is jönnek. Nagyon helyes. Nem is kell ide. Ez nem kell. Azért, mert elvileg drága a motor. Szóval ugye azért nem akartak több embert ide fölvenni. Csáj. És igen, drága a motor. A motor sincs elég. Teljesen tök mindegy, mert muszáj vagyok, mert ezt muszáj vagyok elkezdeni támogatni. Na, közben megvannak az új választások. Ja. Hát. És most már csak 26%. Hát, nagyon úgy néz ki, hogy szét fog hullani majd az egypártrendszer. Hú, egyelőre jussak el oda, Patrik. Egyelőre jussak el oda. Még nem tudom. Még nem tudom. Egyelőre nagyon úgy néz ki tényleg, hogy a poroszokkal fogom elkezdeni, és utána... Passz. Passz. Esküszöm, passz. De szerintem 3 Viktória, 3 kampány után én játékot fogok váltani. Szerintem. De ugye azt se szeretném, hogy igazából így kiégjek ebbe az egészbe. Így is azért olyan maratonokat nyomok, szerintem. Szerintem a Hoi 4 az valószínűleg amúgy az lesz, szerintem. Tehát megcsinálom szerintem a Victoria 3 porosz kampányt, és szerintem utána fogok Hoi 4-ezni. 316. Na. Na, egyre jobb. Nem tudom, hogy jön be egy pénz, de jó. Egyelőre jó. Kérek egy admirálist. Vanguardista. Tudom én legyéte. Mindjárt hozzá lehet férni a piachoz, mi? Ne éhezzenek az emberek. Lehet, hogy akkor is el kellett volna kezdeni újra lepakolászni. Nem lett volna egy hátrány. Az is nulla. Régesliben lett volna nyerni. Régesli. Na mindegy. Hippo. Hát lehet, hogy ebben a részben nem fog megtámadni őket. Hajógyárak. Hát, hogy föl kell húzni tényleg pár izét. Hajógyárat még a legelején. 17-es kapacitás, ez igazából semmivel egyenlő. Jó van, Patrik, rendben, rendben. Köszi, hogy benéztél.
Köszi, hogy itt vagy. Közben megint nem kutatok semmit. Jó, van, kutassuk ki a repülőket is, mert miért ne? Mondjuk amúgy reális, 1942-ben vagyunk. Hogy megint egy invázió. De az egy hajóval tudok vinni legalább egy egységet. Nem. Ahhoz több hajó kell. Hm. És mi van akkor, hogyha én azt mondom, hogy figyelj, akkor mit tudom én egy köszi. Na és én vele szeretnék ővel szeretnék ide támadni. Ővele. El tudjátok vinni? Nem, mert ugye azt mondja, hogy nulla. 3 hajó kell egyhez. Hihetetlen. Hát készüljenek már el azért a hajógyárok, hogy egy kicsit több pontom legyen. Na, gyerünk, hajógyárak, gyerünk. Kezdjétek meg a melót gyorsan. Gyerünk, gyerünk. És megint nincs zene, de... Na? Hogy? Köszi. Oké, tehát az alapvető zenék nem működnek, de a japó zenék azok mennek. Vagy keleti kultúrájú zenék, bocsánat. Azok mennek. Jó, és mi van akkor, hogyha én azt mondom, hogy... Légy oly kedves, essél neki nagyon sürgősen a hajógyártásnak. Na? Jön a tanács közte, mi az már tervgazdaság? Na, arra kíváncsi leszek még. Romba dönti a gazdaságot, vagy nem? Jó lesz, jó lesz. És ti itt most úgy őszintén szeretnétek. Vagy, nem is így. Így. Tessék. Azért ilyen barbusz. Jó van, hát most igazából 100 év alatt se ketyegne le nekem itt a bünti pontom. Szóval tök mindegy. Na. Rubber. Teljesen mindegy, legyen az első. Ez olyan tök jó. Na, le is tettek róla.
Gyerünk tervgazdaság. Ne keredj gyorsan. Nem kapcsolni a kakaót. Hát, ha gyorsabban megy tényleg. Na, ez az 5 hajó már tud egyet vinni. Na, hát ez már valami. Na, akkor te légy oly kedves, támadj ide. Miért ne? Na, kíváncsi leszek. Megpróbáljuk az első inváziónkat. És elmegy mellettük. Tök jó. Jó, egyelőre jó. És ahogy látom, itt azért olyan hú de sok hajót nem kell. Hajógyárat se kell úgy nagyon összerakni. Hogy megy utána a hajó? Szóval az összes belépő pontot levédi. 18. 20-18. 5 hajó 9 az 6. Ez hiába állok ide, ezek konkrétan fognak és elintéznek a manóba. Tehát még azt se tudom, hogy ide betámadok. Tudod mit? Nem is oda. Mondjuk mindegy. Próbát megér. Hát, ha megmozdítja. De valószínűleg nem fogja. A tanácsköztársaság az most már jöjjön össze. Kíváncsiak mennyire borítja meg a teljes államháztartást. És amúgy itt lehet megváltoztatni. Aha. Nem, itt azt mondom, hogy elküldöm. Itt meg edit. Csapató 1, destroy! És az összes hajó destroy! A katonasággal együtt destroy. Elérte. Igen, Angliát muszáj mindenféleképpen, csak is kizárólag. Úgy lehet legyőzni, hogyha betörünk hozzájuk. Tehát más lehetőség nincs. Úgy, gyertek haza. Menjünk be. Na jó van, hölgyek, urak. Megvárom a tervgazdaságot. Pörgetem az időt, amilyen gyorsan csak lehet. Aztán utána el fogok köszönni, és befejezem már a dolgot. Csak kíváncsi vagyok, hogy a tervgazdaságból mi lesz. Na, működik még az a taktika? Hát nem igazán. Itt se viszi sokkal jobban a játékot.
Na, amúgy van egy egész korrekt hajóiparunk már, amúgy. Még hogyha nem is egy hú de hú, de azért egész korrekt. Elfogadod végre? Nem. Akkor mi lenne, hogyha elfogadnád? Tudod, hogy brit kongót nem kérem, hát tessék. Ne add át nekem brit kongót. Nem. Hát pedig Gázát is elfoglaltam. De ezt elfogadja, persze, hogy nem. Közben haladunk. Jaj, ne, most elindítom. Mindegy. Mindegy. Na gyerünk tanácsköztársaság, gyerünk tervgazdaság. Roccolj be 98%-ra, ne kelljen még itt pörgetnem 5 percet. Na, na. Figyelj már, zene, menjél már, Léci. Gyerünk. Tervgazdaság, gyerünk. Command Economy. Gyerünk, proccolj be. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Proccolj be. Na. Be is vezetjük. Na, erre kíváncsi leszek. Hogy áll át a gazdaság. Hát így ugye most jelenleg az van, hogy minden az állami. Nincs privatizáció. És mindent az állam fizet. És 324 000. Na, Szigex. Igazából úgy néz ki, hogy ez egy 324 000-et ér. Sőt, még lehet, hogy többet is. Úgyhogy építkezek nem tudom miket, sokat. Ezeket most átvettem ugye a privátból. Ja, most így ebbe az esetbe igen, nincs investment pool. Igazából egy 50 000-et nyerünk vele. Nagyon úgy néz ki. Se kell, se várom meg. Ezeket várom csak meg. Na, hát ez így. Végül is egész korrekt lett. Ne aggódj, én is éppen elköszönök, mert nekem is vége van mára. Köszi szépen, hogy itt voltál, és nagyon szépen köszönök neked is mindent. Majd jövő héten. Az biztos, hogy találkozunk, így van. Szóval én nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki itt volt és velem tartott. Befejeztük végül is a sokotói kampányt. Szóval a legközelebbi adás az valószínűleg jövő héten lesz, és nagyon úgy néz ki, hogy Poroszországgal fogunk majd kezdeni egy újabb Victoria 3 végigjátszást. Nagyon köszönök mindent, az összes ajándékot, lájkot, megosztást, hozzászólást, azt, hogy itt vagytok velem, hogy velem tartotok, és bízom benne, hogy tényleg legközelebb is találkozunk. Aki még nem tette meg, aznak kérem kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra, hogyha érdekli ez az egész téma, a stratégiai játékok, akár a Victoria 3. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Na jó van, szép délután mindenkinek,
Legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!